Köszöntöm a Kölcsér Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelekció műsorunkkal, amelyben megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményével foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. A Dorog elleni sikerével újabb lépést tett az NB1 felé a kisvárdai futballcsapat. 14 érmet szereztek az újfehértói kempusok a portugáliai VB-n. Egészséges és teljes intenzitással végzi az edzéseket Helebrant Máté. Kárpát-medencei kézilabda akadémia kezdi el működését Kisvárdán. 185-en ültek asztalhoz a nagyhalászi baptista sakkupán. Ismét megrendezik a labdarúgó Magyar Kupa megyei döntőjét. Újabb lépést tett az NB1 felé a kisvárdai futballcsapat. Révész Attila együttese az NB2 35. fordulójában 2-1-re verte a Dorog csapatát. Nagyon jól kezdtük a mérkőzést, készültünk a Dorogra, héten volt időnk természetesen, illetve elmondtam azt is, hogy a Dorog nagyon sokat fejlődött az utóbbi időben. Ezzel a 3-4-3-as felállással a középpályukat meg tudják szállni, nagyon közel vannak a belső védők egymáshoz, nehéz megtalálni a réseket, és hátul is nehéz felépíteni a játékot. Ennek ellenére az első fél időben ragyogóan játszottunk, nagyon sokszor kerültünk mögéjük, nagyon sok helyzetünk volt. Amilyen könnyen jöttek, olyan könnyen adtuk is oda az ellenfélnek, és hát ez meg is bosszulta magát. Az első igazi támadás, nem volt támadás, mert mi szögletünkbe rúgták a gólt, tehát kontrát vittek végig. Nem felépített támadás, helyesbítek. Egy butaság után, hát a kapusunknak nem tudom, hanyadik meccse már ez, amikor nincs a helyzet magaslatán, kiegyenlítettek. Ez érzékenyen érintett minket. A második fél időben nem is tudtuk, hol vagyunk. Mentünk, futottunk, de nem volt bennünk agresszivitás, nem volt bennünk ritmus, dinamika. Majd a váltások után, sőt ebben az időszakban néhány játékosunknak a gyengébb teljesítménye miatt még el is jutottak a kapunk. Igaz, nem tudták lövéssel vagy helyzettel befejezni a támadást, de hát voltak kibontakozó kontra lehetőségek. Ezt követően pedig a cseréinknek köszönhetően az stabilizáltuk a játékot, sokkal veszélyesebbek lettünk, még azok, akik fáradtabbak voltak, azok is mozgósították az erőtartalékaikat, és azért sikerült az hazai pályán végre már úgy nyerni, hogy beszorítottuk az ellenfelet, jöttek a lehetőségek, és időkérdése volt, hogy egyet azért be fogunk találni. Előtt is volt már ugye egy ígéretes szituációnk. Majd hát ilyen a szerencsénk, a fiatal kapusok ugye az utóbbi időben az ellenfeleknél ilyenkor hozták szinte az életük formáját, a miénknek pedig egyáltalán nincsen dolga. A mérkőzés végén, amikor meg kellene kézbe fogni, hát majdnem olyan gólt üt. Kikészülünk a kispadon, kikészülünk, ez nagyon nehéz nekünk megélni, de ez van, ezt a három meccset még valahogy le kell így hoznunk. És hát azért tudjuk az ellenfélnek, az ellenfeleinknek az eredményét. Ennek a mérkőzésnek azért volt jelentősége, mert egymással játszottak. És ezzel az akarattal én azt gondolom, hogy hátralévő három fordulóban, harva fizikailag már teljesen kész vagyunk. Nagyon sokan, akik végig játszották, azt hiszem, nagyon elfáradtak. Valahogy ezt le fogjuk hozni, remélem a legjobb eredménnyel. És én már, ha most véget érne a bajnokság, már annak örülnék. Ez természetesen a pozíciónkat meg végképp pozitívnak találom. De van még három meccs, nagyon össze kell szorítani a fogunkat, és meg kell csinálni. Remélem, meg is fogjuk. Ugye a feljutásról most sem beszélsz, meg kerüled ezt a kérdést, de aki látta azt a gólörömet a 86. percben a kispadnál, az tudja, hogy itt azért vannak célok még ezzel a három meccsel, ugye? Ilyenkor nem foglalkozik senki a feljutásra. Nem azért, erre van győzelem. A győzelem igénye, az a vágy, ami ilyen meccsekben benne van, meg hogy 8. meccsünket nyerjük hazai pályán, az azért nagyon fontos dolog. És ebben a gólörömben az volt inkább a plusz, illetve az a hozadéka, hogy gyengébb játékkal is, abban az időszakban már gyengébb játékkal, viszont nagyon nagy akarattal sikerült gólt szereznünk, és a korábbi meccseken a cseréink nem mindig tettek hozzá. Most azért ez másként volt, és ez volt az üzenete. Én remélem, hogy ugye most is váltottunk, több friss ember tettünk be, annak ellenére, hogy hétközben nem volt meccs, mégis akiket betettünk, megállták a helyüket, jól teljesítettek, majd majdnem kényszerű cserét kellett a Talabér esetében végrehajtanunk, de valamiért még a Talabér gondolt egyet és kihúzta, igaz, már föltettük előre, de mondhatom azt, hogy a Gosztonyi a mérkőzés előtt sérült, meg az utolsó edzésen összerúgtak, és hát a bokája majdnem megrepett, teljesen be van duzzadva, nem tudta vállalni a játékot, de hát azért vagyunk ilyen jó kerettel most, hál' Istennek felvételezve, hogy az ilyen meccseket akarattal is és jó cserékkel meg tudjuk nyerni. 2-1-re veszett ugyan a Dorog FC Kisvárdán, de jó futballozott és igazolt a hírét. Lehet az edző elégedett a csapat a játékával olyankor, amikor veszít? Nem lehet, vagy én legalábbis nem vagyok az, mert én mindig azért győzelemre török, meg maximalista vagyok.
és igazából azt mondom, hogyha győz a csapat, akkor boldogok vagyunk, ha vesztünk, akkor nincs mire boldognak lenni, hiszen ez a játékot győzelemre játsszák. Ennek ennél a mérkőzés első fél órájában, mintha eltitkolta volna a csapat a valódítását, vagy ennyire ráerőltette az akaratát a hazai csapat? Őszíteszek, az elején nagyon rángít az ellenfél, és be is ragadtunk egy kicsit, hogy nem tudom, nem voltunk fölpörögve kellően, nem voltunk úgy benne a meccsbe. Aztán azt el kell ismerni tényleg, hogy ott azért nagyon sok helyzetet dolgoztak ki a hazaiak ellenünk, néha szerencse is velünk volt, hál' Isten utána sikerült azt az időszakot túlélnünk, de utána egy sikerült még a fél időben kiegyenlítenünk, fél időben rendeztük a sorainkat, fölpörgött a csapat a másik fél időben, meg úgy gondolom, hogy egy kiki meccset játszottunk a hazaiak ellen. Újoncként már biztosan megvan a bennmaradás, sőt a középen jobb pozícióit támadhatja a csapat. Mi a cél a hátralévő három fordulóban? Két hazai meccset mindenképp megnyerni, ez lesz a Sopron meg a Szeol meccs, illetve még közben elutazunk majd Békés Csabára, ott pedig szeretnénk ott is győzelmet ünnepelni, de a legfontosabb tényleg, hogy a két hazait hozzuk. Révész Attila is kiemelte a mérkőzés követő sajtótájékoztatón Rajci Péter szerepét a győzelemben, belülről hogy érezted, valóban sokat tettél a győzelemért? Jól éreztem magam a pályán, elég sok támadást vezettünk. Hála Isten a heti felkészülésem jól sikerült. A Nyíregyháza ellen, amikor beálltam, még volt egy kisebb sérülésem, szerencsére azt túlvészeltem, és 100%-osan tudtam edzeni héten. Ennek köszönhetően jól tudtam teljesíteni ma, de úgy gondolom, hogy a csapat teljesítménye kiemelendő, hiszen együtt értük el ezt a sikert. Rengeteg fejpár bajt kellett megvívnod a védekezésbe és visszajöttél segíteni, úgyhogy úgy tűnt, hogy erővel is abszolút bírtad. Igen, szerencsére mondom, a heti felkészülésem jól sikerült, úgyhogy ha ezt meg tudom csinálni és nem hátráltat sérülés, akkor nincs semmi problémám pályán. Most már lehet tudni, hogy a Soroksárban az Mezővárosi döntetlen ért el egymás ellen. Ennek tükrében mit jelent ez a mai győzelem? Igazából semmit, tehát oda-vissza kerülgetjük egymást a tabellán, van három mérkőzés, ha megnyerik mind a háromat, akkor maradunk a második pozícióba, nyilván ez a cél, de hát nehéz meccsink lesznek. 14 érmet szereztek az újfehértói kempúsok a portugáliai világbajnokságon. Pásztor Ádámot, Lovas Lászlót, Kris Krisztiánt és Szabó Tibor Benedeket szerdán köszöntötték Újfehértón. Nyilván személy szerint én is, de a önkormányzat képviselőtestülete is rendkívül büszke arra az eredményre, amit folyamatosan a kempúsaink nyújtanak a teljesítményükkel, és természetesen az, hogy világversenyeken megjelennek és elhangzik Újfehértónak a neve, ez a lehető legjobb marketing a város számára. Nyilván ezért is megteszünk mindent, hogy jól érezzék magukat a gyerekek, zavartalanul tudjanak készülni ezekre a versenyekre, és nem csak gyerekként, hanem majd későbbi során felnőttként is tovább tudják öregbíteni a városnak a hírnevét. És hát a négy világbajnok mellett láttuk már a fiatalabbakat, az utánpótlást is, és gondolom egy város polgármestere számára sem mindegy, hogy a fiatalabb gyerekek mivel töltik, mivel ütik el a szabadidejüket. Természetesen így van. Azzal is kezdtem itt a mondandómat az előbb, hogy ez a fajta sportág azért rendkívül fegyelemre neveli ezeket a gyerekeket, és én biztos vagyok benne, akik éveket eltölt ebben az egyesületben, eltölt ebben a csapatban, az egy társadalom számára, a város számára is egy rendkívül fegyelmezett és odaadó ember lesz. Egy aranyjal és két bronzéremmel éltél haza Albufeirából a világban, és erről mennyire felel meg ez a szereplés az előzetes várakozásodnak? Beleadtam mindent, készültem rendesen, heti rengeteg edzésre, napi kettőket nyomtam, és tényleg önvédelembe be is érett a gyümölcse, lehetett volna jobb a másik kettőbe is. Igaz, nem minden mindig rajtunk múlik, mert kemény mezőny is van, bírói gárdával se lehet mindig egyet érteni, de meg vagyok elégedve magammal, mert tényleg dobogós helyen értem mindháromba, amiben neveztem. Jövőre próbálok több aranyat hozni, de remek szerintem, és büszke vagyok a srácokra is, mert így most kétes helyet kellett állnom, mint edző is, meg mint versenyző is, és tényleg ügyesen helytáltak, mindenki hozott aranyat, szép eredményeket, dobogósok lettek, büszke vagyok mindenkire.
jövőre Budapesten lesz a világbajnokság, mi lehet a cél hazai környezetben? Ugye most a négy újfehértói versenyző 14 érmet szerzett, felül lehet ezt múlni? A cél az minden évben ugyanaz, hogy a világ legjobbjai legyünk. Ezt én is, meg a tanítványoknak is szeretném, hogy beteljesedjen. Idén is sikerült jó pár aranyérmet hozni, ami tényleg azt jelenti, hogy a divíziónkban, a súlycsoportunkban, a korosztályunkban a világon a legjobbak voltunk Kempóban. És jövőre is szeretnénk még jobbakat, vagy legalább ilyen eredményeket hozni. 85 érmet szereztek a magyar kempósok a portugáliai világbajnokságon. Hová helyezhető ez a szereplés, hová helyezhető el ez a szereplés a sportág palettáján? Ez a 85 érem, ez 25 darabbal, vagy 20-25 darabbal több, mint a tavalyi világbajnokságban, amit szereztünk hasonló nagyságú csapattal, tehát mindenképpen fejlődés látható a versenyzők szereplésében. Ebből a 85 éremből 14-et az újfehértói négy versenyző szerzett. Ők milyen szerepet töltenek be a magyar válogatottban? Ők már nagyon régóta stabil szereplői a válogatottnak, ugyanúgy hozzák az eredményeket, mint pár évvel ezelőtt, lehet rájuk számítani, és tovább tudnak fejlődni. Meg tudják védeni a címeiket, hogy számítunk rájuk a következőkben is. Egészséges és teljes intenzitással végzi az edzéseket Helebrant Máté. A nyíregyházi gyalogló már túl van idei első versenyén is, a Békéscsabai országos bajnokságon a 20 kilométeres távon 8. aranyérmét szerezte meg Pokrovenszki József tanítványa. Ugye a téli felkészülés során nagyon sokat voltam sérült, illetve beteg. Szerencsére most már teljesen rendben jöttem, és túl vagyok az első versenyemen is, ami Békéscsabán volt egy országos bajnokság, és sikerült megnyernem. Ez volt a 8. bajnoki címed, mennyire volt nehéz, vagy mennyire volt könnyű mondhatni azt, hogy ezt a papírforma győzelmet abszolválni? Általában mindig papírforma számomra, viszont idén, hogy nagyon sokat voltam sérült, nem voltam olyan jó formában, mint máskor, ezért kicsit még izgultam is, mivel van egy-két fiatalabb, nagyon tehetséges gyalogló, akik nagyon jönnek fel, és idén februárban, vagy márciusban nagyon jó időket gyalogoltak, ezért kicsit izgultam is, hogy biztos szoros verseny lesz, de hál' Isten sikerült úgy taktikáznom, hogy már az elején szinte eldőlt a bajnoki cím sorsa, és ez már a 8. aranyérmem volt, aminek nagyon örülünk. Milyen formában, hogy be lehet pótolni ezt a sok száz kimaradt kilométert, ami a sérülés miatt nem tudtál teljesíteni? Ugye nekünk az egyik legfontosabb időszak az a téli alapozás, ezzel alapozzuk meg ugye a szezont. Sajnos tényleg több száz kilométer kimaradt, tehát ezt próbáljuk most bepótolni. Nagyon sokat voltunk edzőtáborban az edzőmmel Józsibával, és még fogunk is menni a nyáron. Ugye nekünk a fő verseny az a londoni világbajnokság lesz, ott szeretnénk 50 kilométerrel indulni, ahova igazából dupláját kell edzeni, mint amit eddig edzettünk, mert ugye eddig 20 km-re készültünk, és hát ez most nagyon kemény időszak lesz, hogy be is pótoljuk az eddig kimaradt edzéseket, illetve a folyamatos készülés is nagy energia igényt fog venni. Milyen versenyeken indulsz még a tervek szerint a londoni VB-ig? Június elején lesz Tatabányán egy Superliga verseny, az csak egy 10 km-es verseny lesz, illetve utána még lesz egy-két budapesti Superliga verseny, azok is ott, illetve 10 km-es versenyek lesznek, és ugye igazából augusztus 13-án már jön a főverseny, az a világbajnokság lesz. Kárpát-medencei Kézilabda Akadémia néven utánpótlás nevelő műhely kezdi meg működési szeptemberben Kisvárdán. A kormány támogatásával létrejött akadémián az első évfolyamban 15 határon túli és magyar kézilabdázó tanulhat és játszhat majd. Amikor ezt megvizsgáltuk, hogy hol vagyunk erősek itt a régióban, és hol vannak utánpótlási lehetőségeink a határon túl, akkor egyértelműen az volt az álláspont, hogy a kézilabda az egyik ilyen sportág, és ezért gondolta úgy a kisvárdi sportvezetés, a város vezetése, a magyar kormány sportot irányító minisztériuma, illetve államtitkársága, hogy igenis itt szükség van egy ilyen akadémiára, és ezért hoztuk létre szeptember 1-től, illetve az első tanítási naptól kezdve a Kárpát-medencei Kézilabda Akadémiáját, ahol kifejezetten elsősorban női játékosokat, illetve utánpótlásban szereplő gyermekeket fogunk oktatni, nevelni, tanítani mind a sportra, mind a hitre és mind a magyarság szeretetére.
Milyen anyagi, szakmai és tárgyi feltételek szükségesek az akadémia elindításához? Értelemszerűen felvettük a kapcsolatot a NEK-ával, hiszen ők egy megfelelő szintű infrastruktúrával, tudással rendelkeznek, a Mocsai tanár úrnak a segítő karját, vagy a segítő gondolatait érezzük. Hát értelemszerűen kell egy klubház, kell egy szállásépület, kell iskola és kell edzés lehetőség. Most egy nagyon speciális akadémia lesz, talán első az országban, ahol a labdarúgó és a női kézilabdások egy klubházban lesznek, megfelelő szinten elválasztva. Ez a klubház építése hamarosan elkezdődik, és egy nagyon 21. századi, szinte nulla energia kibocsátású lakótérbe fognak tudni költözni a diákok. A másik az iskola. Ebbe is talán egy picit előbbre járunk, mint a többiek, hiszen mi nem azt mondjuk, hogy aki ide jön az A vagy B vagy C középiskolába, gimnáziumba, vagy egyéb más oktatási intézményben menjen, hanem a Kisvárdán működő 6 középiskolával, illetve általános iskolával megállapodtunk, hogy aki vállalja, hogy az ezzel járó többletterhet esetlegesen pozitívan bírálja el, akkor, és a gyerek úgy dönt, akkor oda is beiratkozhat, úgynevezett sportosztályok fognak létrejönni ezekben az iskolákban, akik értelemszerűen pontosan tudják, hogy sportolnak, tanulnak, és ennek az akadémiai rendszernek a részei leszünk. De van egy átmeneti időszak, erről beszéljünk, hiszen szeptemberre nem fog elkészülni a központi épületünk, ezért az addig az elhelyezést a kézilabdások vonatkozásában a Szent László középiskolának a kollégiumán fogják megoldani. A püspök úrra pont egyeztettünk, megindultak a kollégiumi épületeknek a felújítása. Az akadémia igyekszik a megfelelő szintű tárgyi feltételeket biztosítani, és hát természetesen a személyi feltételeket és megfelelő edzőkkel, de azt gondolom, hogy az emberedes csapatunk az jó, megfelelő alap lehet erre. A határok közelsége kézenfekvővé tesz, hogy a határon túli magyar állampolgárságú fiatalokat is megpróbálják idehozni az akadémiára. Ez így van, a magyar állampolgárságokat és a nem magyar állampolgárságokat is, hiszen bizonyos szabályok miatt mi szeretettel látunk a kárpátaljaiakat, a felvidékieket és akár az erdélyeket is. Pont most vagyunk tárgyalásban a szatmáriakkal, hogy a szatmár vonatkozásában nincsen felszedő erő kézilabda vonatkozásában. Mi őket is várjuk szeretettel, azt gondolom, hogy egy nagyon jó kezdetnek vagyunk az elején, és nagy sikerekre vagyunk ítélve. Ötödik alkalommal rendezték meg Nagyharázban az országos baptista sakkupát. A Csuha Antal baptista általános iskolában 18 intézmény 185 diákja ült asztalhoz. Jelenleg 5 évfolyamnak van sakkoktatás, a Polgár Judit féle sakkpalota programban veszünk részt, és gyermekeinknek ez a matematika oktatásban nagyon sokat segít, hiszen a matematika az alapja a sakknak, játszva tanulják tulajdonképpen a matematikát. Milyen eredményeket érnek el? Tanulóink minden éven eljutnak az országos versenyekre, országos döntőbe jutnak általában egyén és csapat szinten is, úgyhogy nagyon szép eredményeink vannak. Az idén 13. volt a legjobb, és a mi tanulónk az egyik olyan kislány, aki ugyan magántanulóként vesz részt az oktatásban, mert ő már a nemzetközi porondon világranglista első ötjében helyezkedik el. Hát ez a kislány igazi büszkeség akkor az intézménynek. Igen, nagyon örülünk, hogy a mi tanulónk, úgyhogy Demeter Dorinára nem csak mi, hanem a baptista szeretett szolgálat is nagyon büszke és segítik az ő pályafutását. Van-e valamilyen terve ezzel a profillal kapcsolatosan az iskolának, tehát ezzel a sportággal kapcsolatosan az iskolának? Szeretnének-e több tanulót bevonni, vagy valamilyen szinten fejleszteni? Amint említettem, a program felmenő rendszerben megy az iskolában, tehát azért tartunk az ötödik évfolyamnál, minden éven egyel több évfolyam, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy minden tanulónknak kötelező lesz majd a sakkoktatás tanórában iktatva, tehát a tantervünk be benne van. Hol állsz te most igazából a világranglistán sakban? Most olyan 10. körül vagyok, de 2016 novemberében vezettem a világranglistát a korcsoportomban. Én Skype-on szoktam edzeni, vannak a gépen anyagjaim, vannak programok, amiken szoktam sakkozni, és napi körülbelül 3-4 órát. Mit nyújt az a gyerekek számára, hogy az iskolának a profiljába beleillik a sakkoktatás, vagy beletartozik a sakkoktatás is?
Egyszerűen fogalmazva, a sakk minden előnyét nyújtja nekik. A gyerekek nagyon sok mindent profitálnak a sakkból, megtanulnak koncentrálni, megtanulnak folyamatosan dönteni, hiszen a sakkpartiban lépésről lépésre döntést kell hozni, megtanulnak helyzetet, állást, azaz az élethelyzeteket értékelni, ehhez képest tervet kidolgozni, mind a partiban, mind az életben, és ennek összes hozadékát kamatoztatják majd későbbiekben, középiskolában és egyetemen és az életben. Hogyan lehet megszerettetni ezt a sportágat a gyerekekkel? A sakk nem csak sport, hanem játék is. A játék nagyon sok örömet tud okozni a gyereknek, tehát miután megtanítjuk nekik a lépéseket, olyan kezdőknek való feladatokat adunk, egy lépéses matok és egyéb ilyen nagyon könnyű kombinációk, ami óriási sikerélményt ad a gyereknek, hiszen gondolkodásával, szellemi termékével éri el a gyönyörű szép eredményt. Nagyon sok képességet fejleszt a sakk, ön is említett az imént néhányat, ugye azért még a logikus gondolkodást mindenképpen hozzátenném, a divergens gondolkodást is hozzátenném. Mit lát az a gyerek, aki megtanul sakkozni és sakkozik, a gondolkodásában hogyan változik, miként változik? Minden sakkozónak más és más a gondolkodása. Van, aki teljesen logikusan, van, aki intuitíven kezeli az állásokat és dönt a sakktáblán. Ez a gondolkodása rányomja a bélyegét az életre is. Azt szokták mondani a hozzáértők, hogy ki miként sakkozik, ki milyen stílusban, gondolkodási mechanizmussal sakkozik, olyan az életben is. Tehát az életben alkalmazandó, felhasználandó tulajdonságokat fejleszti és javítja a sakk. A mai bajnokságon, a mai kupán hány gyerek vesz részt, milyen korcsoportban mérik össze tudásukat, hogyan épül föl az egész verseny? Összesen 5 korcsoportban versengenek a gyermekek, mind a nemzetközi értékszámmal lévők, mind a nemzetközi értékszám nélkül is sakkozó gyerekek. Együtt játszanak egy csoportban a fiúk és a lányok is, de külön-külön vannak ők díjazva. Ezen túlmenően a kísérők, edzőknek is a versenye megrendezésre kerül, ahol egy erős fidemester a legmagasabban jegyzett játékos. Focival folytatjuk. Az MLS megyei igazgatósága ebben az évben is megrendezi a Magyar Kupában legtovább jutó csapatok számára a megyei elődöntőket, majd döntőt. A csapatok is érdeklődtek, hogy lesz-e megint a megyei Magyar Kupának egy úgynevezett kifutása, hogy meg tudják-e idén is, hogy a Magyar Kupában melyik volt a legjobb megyei csapatunk. És nem titkoltan azért azon is felbuzdultunk, hogy tavaly majdnem 1000 ember, vagy közel 1000 ember előtt a Városi Stadionban egy nagyon színvonalas mérkőzés játszott a Rakamaz és a Sényő, és így a csapatok igényeivel is teljesen találkozott a mi elgondolásunk. Ezért gondoltuk azt, hogy annak ellenére, hogy idén már a megyei Magyar Kupából ugye 3 csapatot fel tudtunk adni a főtáblára, az országos főtáblára, és a Bakta Lóránt háza ugye rendkívül sokáig menetelt, olyannyira sokáig, hogy az amatőr kupa döntőt is játszhatott. Ennek ellenére úgy gondoltuk, hogy a legjobb 4 magyar kupaban versenyben lévő csapatnak megrendezzük ezt a megyei Magyar Kupa döntőt. Ezt a legjobb 4-et úgy döntöttük el, hogy ahogy volt a 3 országos főtáblára feljutó csapat, a Bakta Lóránt háza mellett a Balkány és a Rakamaz, és akik kiestek velük szemben az utolsó megyei selejtező körben, ott volt 2 megye 1-es és 1 megye 2-es csapat, és úgy gondoltuk ez a sportszerű, hogyha a gyengébbik osztályi csapatát kérjük fel 4. résztvevőnek az elődöntőbe, és így esett a Nyírkarászra a választás. Mikor lesznek az elődöntők, ugye 4 csapatról lévén szó, elődöntőknek is kell lennük, és mikor lesz a döntő? Június 7-én, szerdán 17 óra 30 perckor lesz a 2 elődöntő. Ugye a sorsolás is múlt héten megtörtént. A rakamazi Spartacus hazai pályán fogadja a Bakta Lóránt házát, míg a Nyírkarász hazai pályán fogadja a Balkány együttesét. A döntőt az június 14-e szerda délutánra tervezzük. Már szervezés alatt van, szintén szeretnénk a Városi Stadion Center pályáját megnyerni a döntőre. Ezzel kapcsolatosan felvettük már a Nyír VV-vel is a kapcsolatot. Pozitívan állnak hozzá, úgyhogy bízok benne, hogy sikerül ismét a Center pályára bevinni ezt a megyei kupa döntőt. Ez azért a játékosoknak is egy nagy élmény, hiszen sokan közülük tétmeccset nem játszottak még a Stadion Center pályáján, és azért a megye legjobb pályának, jelenleg legjobb és legszebb pályájának azért van egy olyan varázsa a labdarúgók körében, hogy ez biztos egy plusz motivációt jelent mindenki számára. Két sportágban is bejutott az 5.-6. korcsoportos amatőr diákolimpia országos döntőjébe a nyíregyházi Krúri Gyula gimnázium fiú csapata. A Takács Sándor által felkészített kézilabdázók az 5. helyen végeztek, a kosárlabdázók pedig a 7. helyen zártak a fináléban. Nagyon-nagyon büszkék lehetünk a diákjainkra,
mert azért az köztudott, hogy iskolánk azért a tanulmány eredményéről azért elég híres, az országos top iskolák között helyezkedik el tanulmányi szempontból, és mellette akik sportolnak, az egy plusz teljesítmény. Ennek is örülünk, hogy nagyon sok olyan diákunk van, aki különböző sportágakban jeleskedik, akár idézőjelben profi szinten, akár pedig mint vendég sportolóként az amatőr csapatokban. A régi sporthagyományok mellett két éve beindult, és elsősorban Takács kollégának köszönhetően, az ő vezetésével az amatőr kézilabda, illetve az amatőr kosárlabda, ahol olyan játékosok szerepelhetnek, akik vagy két éve már nem rendelkeznek versenyengedéllyel, vagy pedig nincs is ahhoz a sportákhoz alapvetően sem olyan jellegű kötődésük a szeretet mellett. Tagja voltál mind a kézilabda, mind a kosárlabda csapatnak, amelyik az amatőr diák olimpián indult. Milyen sportolói előképzettséggel kerültél be ebbe a két csapatba? Alapvetően az én fő sportom az az atlétika, így tulajdonképpen sem a kézilabdához, sem a kosárlabdához egyesületi szinten és ilyen magasabb szinten semmi közöm nem volt. Ezt megelőzően viszont mind a kettőt hobbiból a barátokkal nagyon szívesen űzzük, ezért gyakran jártunk le gyakorolni a stadionba, csak így hétvégéken barátokkal, és szerveződött itt az iskolában csapat mindkét sportágban, hál' Istennek, és itt elkezdtük látogatni az edzéseket, és úgy alakult, hogy egészen jól ment szinte mindenkinek. Ezért elindultunk ugye a Diák Olimpián, és hát egy remek eredmény sikerült úgy gondolom mind a kettő sportágból elérnünk. Kinek a felkészítésével készültetek erre a két Diák Olimpiára, és mennyit tudtatok készülni közösen edzeni együtt? Kezdeném a kézilabdával. A kézilabda Diák Olimpiára Takács Sándor tanár úr készített minket, oroszlán részt vállalt mind a felkészítésben, mind pedig a meccseken és versenyeken való részvételben. Kézilabdából annyira sok edzésünk nem volt itt a lehetőségekhez mérten, viszont próbáltunk minél többet gyakorolni. Ugye az iskola alapvetően inkább a kosárlabdára van berendezkedve felszereltségileg, viszont amikor csak időnk volt, próbáltuk megragadni az alkalmat, hogy gyakoroljunk és fejlődjünk, és Takács Sándor tanár úr nem csak technikailag, hanem lelkileg és a csapat mögött teljesen mindig ott állt meccseken és edzéseken is, úgyhogy ez alapvetően a csapat mellett természetesen az ő érdeme. A kosárlabdában is a tavalyi évben is indult már a B-kategóriás kosárlabda csapatunk a Diák Olimpián, viszont akkor a megyei döntőben meg kellett elégednünk a második helyjel, így nem tudtunk az országos döntőre kvalifikálni. Viszont idén újult erővel Kovács Tibor tanár úr is csatlakozott az edzői stábhoz, ha mondhatom így, Takács tanár úr mellett, és úgy látszik, hogy egyre eredményesebb felkészülést tudtunk végezni, és a megyei döntőben sikerült idén a nagy riválisunkat, az Aviszt megverni és kvalifikálni az országos döntőre, ahol szintén remek eredményt értünk el. Nagyon fontosnak tartom én személy szerint azt, hogy a tanulás mellett mindig szakítsunk időt a sportra és a mozgásra, ugyanis egy alapvetően a szellemi frissességhez nagyon fontos a sport is, és itt amikor kimegyünk például a stadionban, csak nem magas szintű játék folyik itt a stadionokban és a pályákon, csak ilyen dobálgatás, inkább ilyen baráti, közösségi jelleggel, viszont nagyon sokat segít abban, hogy egy kicsit kiszellőztesse mindenki a fejét, és újult erővel tudjon a tanuláshoz is hozzálátni. És úgy gondolom, hogy ez alapvetően nagy szerepet játszik abban, hogy az iskolában remek tanulmány eredmények vannak. Te hol képzeled civilként a jövődet, és milyen terveid vannak még a sportban? Hát civilként nagyon nagy célom, ugye már 12-es vagyok, tehát közeleg az érettség és a továbbtanulás. Pestre szeretnék a Semmelweis Orvostudományi Egyetemre általános orvosi karra jelentkezni. Remélem, hogy sikerülni fog, és mindenképpen az orvosi pályán szeretnék majd a későbbiekben elhelyezkedni. A sport mindig is nagyon fontos szerepet játszott az életemben, viszont egyelőre hát kisebb-nagyobb megszakításokkal csak a hobbi szinten, ha mondhatom így, tehát nem tervezek ilyen nagyon komolyabb sportkarriert, viszont abban biztos vagyok, hogy az életemben mindig jelen lesz a sport, mert a közösségépítő szerepe maga az, hogy összehozza az embereket, és az, hogy a testet és a lelket is karban tartja, az nagyon fontos számomra. Ennyi fért a mai sportszeletbe, köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva a viszontlátásra.